Érdekel, hogy mivel érdemesebb takarni? Akkor gyertek és tartsatok velem! Kezdjük akkor a legegyszerűbb verzióra tekercses fóliákkal. Boltukban többféle takarófólia is megtalálható, vékonyabb, vastagabb egyaránt. Univerzális, szinte bármilyen felület lefedésére alkalmas. Jó védelem, megakadályozza, hogy a festék, por vagy kosz rákerüljön a bútorokra, padlóra. És ami a legfontosabb, hogy költséghatékony. És akkor térjünk át a takarópapírra, ami vastagabb, préselt barna papír, alkalmas a padló, parketta, járólap lefedésére, festésnél vagy akár glettelésnél. És hogy mik az előnyei? Felszívja a festékcseppeket, nem csúszik, erősebb, illetve környezetbarátabb. És akkor már csak a takarófész maradt. Vastag textíros, csúszásgátló, illetve kiváló védelmet nyújt a padlónak. Nagyon erős és újrahasználható, jól szívja, nem csúszik, illetve nem engedi át a festéket, ütés és karcálló. Hogyha egy vízállóra lenne szükséged, akkor mindenképpen a takarófóliát tudnánk ajánlani. Hogyha úgy érzed, hogy ez nem elég, egy strapapíróra lenne szükséged, akkor a takarópapírt tudjuk ajánlani. Illetve ha még ez se lenne elég, akkor itt van a takarófész, ami befogja a port, illetve újra használható.